Szóval, hallo srácok és lányok, itt egy Angry Cats from Hungary, és most is, mint az előző kihívás videómban, itt van velem. Én vagyok. Bogi apukája. Igen, itt van velem apám. Ugye vele csináltuk az utott kihívást is, és most a One Take, vagy Take One, vagy Taken tudja, hogy hogyan hívják ezt a kihívást, de ezt fogjuk megcsinálni. És már megint majom vagyok. Ez a karaktered, na! Én meg már megint nyuszi vagyok. Ennyi erővel. Ezt a kihívást hangjápésnél láttam, szóval innen is köszi, hogy inspirált, ha valaha látja a videót. Nem hiszem. Ennek a kihívásnak az a lényege, hogy csukott szemmel választasz 3 figurát, meg 3 kiegészítőt, és azokkal csinálsz egy ilyen rögtönzött kisfilmet. Csodálatos lesz. Már alig várom. És mi ezt ketten fogjuk megcsinálni, na de ne is húzzuk tovább a szót. Szóval ne is húzzuk tovább a szót. Kezdjük! Hölgyeké, az első szék, szóval húzz te először. Szóval akkor ugye most be kell csuknom a szemem, és úgy kell húznom 3 darab LPS-t. Hát nézzem a szemed. Csukva van neki. Én nem csalok. Oké, ez mi? Ez valami macska. Nem? Oké. Ez nem tudom mi. Még jó, hogy nem azt látja az LPS kihívásra vagyunk, mert akkor most meggyőnnél vagyunk. Nem tudom. Ezeket húztam, és legalább tudunk egy kicsikét nosztalgiázni, mert kihúztam a régi karakteremet. Nem tudom, melyikre mondtam azt, hogy macska, de valamelyikre azt mondtam, hogy macska. Most először a nagyobb kiegészítőkből fogom húzni. Szóval nekem meg van egy ilyen kisebb kiegészítőim, szóval, és ezek rendszerezve vannak. Szóval ja, most ebből is húzok egyet. Utána arra gondoltam, hogy egyet vegyesen, nem tudom. Mindegy, szóval... Ez jó lesz. És ezt most nem tudom, hogy gondoltam, de... Jó van az úgy, figyelj! Ez is valami nagyobb, nem? Aha. És akkor ezeket húztam én. Most apám következik. Akkor most apám fogja húzni az LPS-et. Csukd be a szemed, ne csaljál! Csukva van. De látom, hogy nincs csukva. Várjál, akkor ezt elhiszem. Beszorul a kezem. De mit csinálsz? Ez mi lehet? Ez nagy feje van. Ez egy LPS, ennek nagy feje van! Ez nem is annyira. Ennek nincs is feje. Tessék. De akkor add már ide. Most megnézhetem? Aha. Az egy hal. És akkor most te húzol egy ilyen nagyobb kiegészít. Hát jót húzzak. Még nem nyitottam ki a szemem. Van ez a kisebb rádikám. De most 2-t húz. De most ezt tetszik, nem tudom, néz. Táska. Ja, most ezt spoilereztem. Jó, akkor igazából mindegy, hogy melyikből húz. Na, megint valami kis lótúr. Add már ide! Meg akarom mutatni a kamerának. Szóval ezeket húztam én. Ezeket meg apám. És akkor most ebből valami kisfilmszerűséget próbálunk kihozni. Ja. Még nem tudom, hogy, de majd lesz valami. Én meg annyira se tudom. Szóval nektek ez egy vágás, nekünk meg
fél nap, de akkor nézzük a kisfilmet. Sziasztok, kedves nézők! Élőben jelentkezünk innen az idén 13. alkalommal megrendezett Kiskunröcsögei Csúszda Fesztiválról. Sajnos, mint tudjuk, idén a kormány betiltotta a csúszdázást a gyermekek védelmére hivatkozva, mivel eltörhetik közbe a lábukat, és betörhetik a fejüket, és vérezhet az orruk. Jéj! Jéj! Úristen, mi történt veled? Jaj, jaj! Nem tudom, becsesztem a fejem. Ne beszélj már csúnyán, egyrészt, másrészt ömlik a vér az orrodból. Úristen, de veszélyes ez a csúszdázás. Szóval, de idén a szervezők úgy döntöttek, hogy ennek a tiltásnak az ellenére is megtartják a fesztivált, mert úgy gondolják, hogy minden kisgyereknek joga van a szabad csúszdázáshoz, és szabadon eldönthetik, hogy mikor törik el a gerincvelejüket. Úgyhogy most nézzük, hogy csúszdáznak a gyerekek itt a fesztiválon, meg csinálunk egy-két interjút is velük. Csá, csúmi, csá. Ja, nem csá. Jövünk mindjárt vissza. Jéj! Oh. De jó az a csúszás! Á, fura! Jó napot! Adná esetleg egy interjút nekem? Jöjjön ide közelebb a mikrofonhoz. Jó napot! Jó napot, Kis Béla vagyok, a napi hírek fő alsó középső riporter szerkesztője. Maga a Franz. Mi? Franz nem. Mi? Most ez nem ide tartozik ez a téma. A Csúszda Fesztiválról szeretném kérdezni, hogy miért gondolta úgy, hogy a tiltás ellenére is meg kell jelennie a Csúszda Fesztiválon? Miért van egy nőnek férfi hangja, és miért az a neve, hogy Béla? Kérem, most ez nem ide tartozik. A Csúszda Fesztiválról szeretnék interjút készíteni. A Pride-on is kint volt. Ez most nem tartozik a témához, hogy kint voltam-e a Pride-on vagy sem. Ez a Csúszda Fesztivál Kiskunröcsögéről. Ön miért jött ki a Csúszda Fesztiválra? Nem tudom. Na jó, gyerekek, találjatok egy másik interjú alányt, mert ez rohadt össze-vissza beszél. Hogyha ilyen hangon beszélek, akkor most már tud nekem válaszolni? Jézusom! Maga elmebeteg? Nem. Na, menjen innen! Másik interjú alany! Hozzatok már valaki mást, aki normálisan tud üzélni. Jó napot kívánok! Jó napot! Nagy Béla vagyok. Nem emlékszek a nevemre, de valamilyen Béla vagyok. Zsolti a Béla. Zsolti a Béla vagyok. A Kiskunröcsögei hírmondó szerkesztő riportere. Szeretném meginterjúvolni, hogy ön miért tetszett kifáradni ide a Csúszda Fesztiválra? Ez be van kapcsolva? Be. Szóval... Megy a említed? Megy. Remélem. Szóval... Legyen szíves. Adjon interjút. Az volt a kérdés, hogy miért gondolta úgy, hogy ki kell jönnie a betiltott Csúszda Fesztiválra. Nem tudom. Hugom elrángatott. Közben itt a háttérben jól szórakoznak a gyerekek. Aha, tehát a hugát kísérte el. Igen. És nem félnek attól, hogy megbünteti önöket a rendőrség? Mert részt vesznek egy ilyen rendkívül veszélyes rendezvényen? Nem tudom, engem a hugom rángatott el. Nem volt beleszólásom, megkötözött, az itt dobott ki a kocsiból. Aha. Láthatják, kedves nézők, hogy hova vezet ez az erőszak. És milyen veszélyes lehet ez a Csúszda Fesztivál, emberrablás is van, meg minden. Úristen, valami normális interjú alány nem tudnátok már szerezni, itt mindenki hülye? Alma!
Jó napot kívánok! Azt hiszem, hogy ez az interjú, ez így nem fog menni. Jó napot kívánok! Uraság! Tudna nekem segíteni? Én igazság szerint interjúztatni vagyok itt. Tudna nekem segíteni? Biztos. Ez alma? Nem, ez egy mikrofon. És mostan felborította. Ez alma? Ez egy mikrofon. Nyom. Vigyétek már el innen ezt is, hát nem igaz, ezen a fesztiválon csak hülyék szerepelnek. Na jó van gyerekek, én feladom. Jó napot! Maga mit keres egy Ultra HD 4K... Hogy lehet egy mikrofon 4K-s? Szóval, hogy egy ilyen mikrofonnal mit keres itt? Jó napot kívánok, én Kis Béla vagyok a Kiskor-Röcsögei hírigazgatósági riporteri állásban, és szeretném önt megkérni, hogy nyilatkozzon nekünk a tévének, meg a médiumnak. Szóval, mi vitte rá, hogy kijöjjön erre a betiltott Csúszda Fesztiválra? Nem tudom, nővérem nem akart, szóval elrángattam. Aha, értem. És jól érzik itt magukat? Megkötözte, értem, kit érdekel. És jól érzik itt magukat? Biztos. Nem gondolja, hogy veszélyes lehet a csúszdázás a gyerekekre nézve? Max eltörik a nyakukat, mit számít? Hát igaz, és így is túl sok van belőle. Istenem, én azt hiszem felmondok. Elmegyek inkább pékségbe. Oké, köszi! A mikrofon! Szóval köszönjük szépen, hogy itt voltatok. Igen, köszönjük mindenkinek, aki megnézte. Ez a videó kicsit sem lett agyhalott. Nem. Boglárka... Bogi ötlete volt. Aha! Amúgy ez a kihívás arról szól, hogy közösen kitalálunk valamit. Ő meg csak így mondta, hogy jó van, akkor a Kukotyinba, vagy mit tudom én hol, legyen egy ilyen Csúszda Fesztivál, és törjék ki a kisgyerekek a nyakát, és azért tiltsák be, de azért jöjjenek ki. Szóval Pride Csúszda verzió? Vagy nem tudom, minek hívjam ezt. Ennek semmi köze a valósághoz. Ez csak egy fiktív történet volt. Igen. Na, sziasztok! Nincs mit már hozzáfőzzöm, kiégtem. Szóval köszi szépen, hogy végignéztétek, ha végigbírtátok szenvedni. Találkozunk a legközelebbi videóban. Sziasztok! Hello! Üdvözlöm! Úgy látom, hogy egy igen híres youtuber és közszereplő is tiszteletét tette itt a fesztiválon, Angry Cats from Hungary. Van 300 ember, aki... Rengeteg követővel rendelkezik. Elmondaná nekem, hogy egy ilyen messzi fesztiválra mégis hogyan érkezett ide? Hát gondolom nem gyalog. Először is hol van a mikrofonom? Nem tudom. De az is kell. Anélkül nem hiszem. De azt már ellopták, nem? Add már vissza. Azért. Mi a neve? Amúgy. Angry Cats from Hungary. Na, most megy a felvétel? Igen. Ja. Üdvözlöm, úgy látom, egy ismert youtuber is megjelent itt a fesztiválon, Angry Cats from Hungary. Elmondaná nekem, hogy jött el ilyen messzire erre a fesztiválra? Mivel érkezett ide a fesztiválra, elmondaná nekem? Nem tudom. Hol vagyok? Hogy jöttem ide? Na, de még... Bagi, csak annyit kéne mondanod, vegyük már újra. Jó. Menj már a jó büdös. Szóval családbarát youtuberek vagyunk, LPS youtuberek pontosabban. Szóval, halló srácok és lányok, itt egy Bogi. Sziasztok, én meg Tomi vagyok. Igen. Már megint. Igen, a mostani... Jó, akkor ezt szerintem kezdjük előről. Fantasztikus operatőri munkák. Gyere így előrébb. Akkor az nem jó, mert... Valamivel ki kéne támasztani, várjál.
semmit nem ér. Várjál. Cellux. Jó. Amúgy meg nem föl. Majd a kivágott jelenetekhez legalább lesz. De! Istenem. Szóval legalább lesznek kivágott jelenetek. De menj már arra menni! Nem fér el a kezem! Akkor cseréljünk helyet. Istenem. Szóval hangpróba 1-2. 3, 4, 8. Szóval ezt a kihívást hanglelpiesnél láttam, szóval innen is köszi, hogy inspirált. Ez mi volt? Spider-Man. Nem lehet veled egy normális videót csinálni? De lehet. Szóval ezt a videót... Mi? Jézusom, idegrengásod van. Megy. Lehet, hogy valami szöveget is ki kéne találni, de megy. Ja, most megy a felvétel. Aha. Sziasztok, kedves nézők! Élőben jelentkezünk innen a... Elcsesztem a kamerádra.